Sziasztok, üdvözlöm az oldal kedves követőit Maldív-szigetekről. Rasdú szigetén vagyunk, ami egy muszlim sziget, és ha az első videót láttátok, akkor megkaptátok a vallomásomat, hogy nem vagyok milliómos, tehát ez egy helyi sziget. Itt vannak a legolcsóbb hotelárak. Hajóval eljutni ide olyan $40 került. Most már muszáj elmondjam, mindenki kérdezgeti, hogy jaj, Maldív-szigeteken vagy, mennyibe kerül. Most hát az első videóban már említettem, ezek az all inclusive, tehát mindent belefoglaló ételt, italt, reggelit, vacsorát, ebédet belefoglaló hotelek, olyan 500 és 2000 euró között alkalmazkodni kell a muszlim szabályokhoz, tehát nem szabad elmenni semmilyen strandra fürdőruhában. Egyedül egy strand van, ami ki van jelölve, az úgynevezett Bikini Beach, de ez minden egyes helyi szigeten úgy van, hogy ki van jelölve egy bizonyos kicsi földrész. Ez persze a turizmus fellendítése miatt, hogy ott a turisták nyugodtan levetkőzhessenek. Egyébként a többi strandra is le lehet menni, csak muszáj a vízbe ruhástól belemenni, másképp nem szabad. Tehát nem muszáj a resort szigeten foglalni horribilis pénzért, amit persze nyilván nem engedhetek meg magamnak, és itt ezen a helyi szigeten pedig $60 per éjszakába került a szállás, és csak 3 éjszakát maradok itt, tehát annyira nem vészes. Itt a helyi szigeten az étel sem annyira drága, körülbelül annyi, mint például Kolozsváron vagy akár Budapesten, sőt talán olcsóbb, hogyha el akarsz menni egy helyi vendéglőbe, olyan $10 körül lehet enni, ami 3000 forint vagy 45 lej, az nem drágább, mint nálunk egy vendéglőben, és ebben általában benne van egy ital is. Most épp kiértem a kikötőbe, ahol megérkeztem. Most hát Maldív-szigetek több mint 1000 szigetből áll, és legtöbbet fenyegeti a globális felmelegedés, ugyanis 2-3 méterre vannak a tenger szintje fölött, mivel a tenger szintje, az Indiai-óceán pedig emelkedik évről évre, ezért fennáll a veszélye, hogy 50 vagy akár 100 évben belül egyes szigetek el fognak tűnni, elnyeli őket a tenger. Igen, erről az jut eszembe egyébként, hogy az óceániai szigetvilágban, nem tudom mennyire van közel Ausztráliához, de Kiribati országa, ami talán az egyik legkisebb ország ott a környéken. Hát egy kis imádkozás közben belecsusszan. Ugye ezzel is együtt kell élni, hogyha az ember egy ilyen szigetet választ, de hát ez az, ami megint ugye ezt a kifejezést fogom használni, büdzsé utazónak belefér. Most ez a Kiribati, ez tényleg minden egyes évben 1 méterrel akár kisebbé válik, ugyanis nyeli el az óceán, és mindez a globális felmelegedés miatt. Innen is el lehet menni snorkelező, tehát ilyen könnyű búvártúrákra, vagy akár a környező gyönyörű szigeteket megnézni. Tehát mindenképp ez az olcsó variáció Maldív-szigeteket meglátogatni. Akkor repjegyet is számoljam akkor már bele, tehát a repjegy az $160, ami ilyesmi volt Tajföldről, és az egész foglalás, hogy Kuala Lumpurba repültem először Budapestről, és úgy foglaltam le, hogy Budapest Kuala Lumpur, és visszafelé pedig Malé Budapest. Ezt az Emirates oldala megengedi, de legnagyobb más légitársaság oldala is megengedi ezt. Igen, tehát akkor így fogok majd hazatérni innen. Ami érdekes lett volna számomra, hogy elmenjek egy olyan hajótúrára, ami tömegközlekedésnek számít, tehát Maldív-szigetek atoljai között van tömegközlekedés is, viszont ez a hatalmas hajó, ez ritkán jár. Ugye a helyieknek is kell valahogy közlekedni, nem mindenki turista és nem mindenki engedheti meg magának, főleg, hogy Maldív-szigetek, ahogy mondtam már, szegény ország. Tehát emiatt van ilyen tömegközlekedés is, amivel lehetőségem lett volna eljönni Maléból most már hogy ejtsem, Rasdúba, ami 58 km van, tehát nincs olyan közel, viszont ez a tömegközlekedő hajó, ez elég lassan halad, és 4,5 órába telt volna eljönni, és $10 került volna csak. Ez a
hajó nagyon ritkán közlekedik, úgyhogy ez most nem sikerült ezt kipróbálni. Egy hajótársaságnak a motorcsónakjával jöttem, ez is olyan turistás, szinte ezt is nevezhetnénk tömegközlekedésnek, de ez főleg a turistáknak van, ezért $42 került, hát ez sem annyira vészes, tehát ki lehet spórolni. És így csak 1 óra 15 percbe telt az út, tehát abszolút megérte ezzel jönni. Hát most indultunk el Maléból Vastu szigetére. Volt egy kis késés, olyan 20 perccel később indultunk el. Eléggé stresszes voltam, nem tudtam, hogy itt hagyott-e a hajó, vagy sem, ugyanis nem volt sehol semmilyen jel, hogy hol kell várni a hajóra, és mikor melyik hajó hol jön. Végig kérdezgettem mindenkit, lefelmászkáltam, mint egy mérgezett egér a kikötőben. Aztán végül is sikerült megtalálni őket. Az ott pedig Malé, a főváros. Elég dobálós ez a motorcsónakos út. Hát most már kiértünk az Indiai óceánra, itt még sosem jártam. Hatalmasak a hullámok és nagyon ugrálunk a motorcsónakkal. Kicsit erős a szél, és reggel is nagy vihar volt, sokat esett az eső. Maldív-szigeteken májustól novemberig van a monszun időszak, amikor egyfolytában esik. Most viszont ez nem így kéne legyen. 2-3 órás nagy zugék vannak, ami azért elég nagy. Állt a víz az utcákon egy csomó helyen. Maldív zászló. Egyébként úgy érzem magam, mint Robinson Crusoe, és alig találkoztam itt turistával. Ugye a turisták száma megoszlik a rengeteg sziget között. Ők nem mind ezt nem tettem hozzá, nem mind az 1000 sziget lakott, tehát van, ahol nem csak hogy nem turista rezort, hanem helyiek sem élnek ott. És amit még el szerettem volna mondani, ezren laknak ebben a faluban. Tehát 3-4-szer kevesebben, mint például Biharon, a szülőfalumban. Alig találkozok emberekkel az utcán, viszont itt Maléval ellentétben nagyon mosolygósak és köszönnek az utcán, ami nagyon-nagyon kedves. Maga a sziget az, most kapaszkodjatok meg, 456 méter x 570 méter, ha jól emlékszem, de valami ilyesmi. Tehát csak így gyalog, szinte ahogy elindultam egy fél órás sétára, már körbe jártam az egész szigetet. Kíváncsi vagyok, hogy mit fogok itt még felfedezni. Így néz ki a falucska belülről.
Nagyon érdekes színek vannak. És mondtam, a nagy esőzés miatt ekkora hatalmas nagy vizek vannak az úton. De még a pocsijának is más színe van, mint nálunk. Ez a turisták bikini strandja. Látszik, hogy ezt azért tisztán tartják. Ott távolabb már látok is pár turistát félpucéron meg fürdőruhában. És ahogy látom, ott beljebb snorkeleznek is páran. Ez a könnyű búvárkodás. Biztos nem szabad átúszni a másik szigetre, de szívesen kipróbálnám. Hát abszolút nem bántam meg, hogy nem a Kuromatiban fizettem ki $2000 per éjszakát. Na jó, úgyse tudtam volna, de hát ez gyönyörű. Most már itt vagyok azon a Bikini Beach-en. Hát még mindig itt vagyok. És egyszerűen elképesztőek a színek. Ugye említettem, hogy 2-3 méterre van a tenger szintje fölött, és emiatt nagyon kockázatos a cunami számára. Ugyanis, hogyha bármilyen természeti katasztrófa történik, akkor nekem kb. Annyi, nincs hova menekülni, nincsen semmilyen hegy, semmilyen magasabb pont, ahol fel lehetne a szökőár elől menekülni. És hát nagyon rég nem volt már Maldív-szigeteken szökőár, reméljük, hogy most sem lesz. Ez a tengerpart egy kicsit koszos. És akkor itt ki van írva, amit már említettem, hogy csak is rövidujjú, rövidnadrágban, nőknek pedig ugyanúgy rövidujjú, rövidnadrágban szabad strandolni. Az úszó ruha nem megengedett, ugyanis muszlim szigeten vagyunk, és emiatt be kell tartani a helyi szabályokat. Hát azért a helyiek kicsit itt vigyázhattak volna jobban a strandra. Megérkeztem erre a kicsi szigetre, ami lakatlan. Mögöttem pedig a másik lakatlan sziget van, Madivaru. Kicsit nagyok a hullámok. A recepciós srác azt mondta, hogy simán át lehet sétálni oda a Madivarura, de hát úgy látom, hogy ez azért annyira nem egyszerű. Meglátjuk, hogy ezt össze fogom majd hozni. Azt mondta, hogy csak kicsi cápák vannak, úgyhogy nem kell félni. És hát kíváncsi vagyok, hogy ezek a kicsi cápák mennyire veszélyesek. Hát a víz az gyönyörű, és szinte senki nincs ezen a szigeten, csak pár turista. Teljesen megint ilyen Robinson Crusoe feeling, ez most már tényleg. Kicsit szeles az idő. A helyiek is panaszkodtak az időjárásra, decemberben nem ilyen szokott lenni. Mindig, hogyha utazok valahol, akkor megnézem az időjárást, milyen idő van akkor abban a hónapban, a célországban, és hát Maldív-szigetekben most a normális időjárás kategóriájába tartozik. Ugyanúgy, ahogy Nagyváradon például otthon,
16 fok volt tegnap, tehát december 20-án, az ugyanúgy nem normális. De én így is élvezem. Az Indiai óceán közepén vagyok. És körbeforgattam a kamerát, és tényleg. Amit most látunk, az Maldív-szigetek egyik legnagyobb furcsasága. Az úgynevezett, az angolul úgynevezett sandbank, vagyis homokpad, hogyha így nevezhetnénk. Ami azt jelenti, hogy van egy akár több kilométer hosszú homoknyúlvány, ami fölött annyira sekélyes a tenger, hogy max. Látszik, csak térdig ér, tehát le lehet gyalogolni az óceán. És gyönyörű színek, ahogy látjátok. Egy másik érdekesség, hogy jobbra és balra viszont ott van a mély óceán, tehát tőlem ott az a kék rész, az már, hát mikor beleúztam, akkor még mielőtt a telefon a kezembe lett volna, akkor olyan 3 méter mélyre tűnt, akkor már nem lehetett volna csak úgy sétálgatni. Végre kisütött a nap. Így aztán tényleg gyönyörűen kezdődik. Ezen a kicsi szigeten nincsenek is olyan sokan. Teljesen úgy érezheti magát az ember, mintha saját privát strandot kapott volna, és ezért nem is kellett a kuramatit kifizetni. És ha tetszenek az utazási videók, akkor érdemes feliratkozni a csatornámra, mert rengeteg vlogot fogok még felposztolni, és érdemes bekapcsolni az értesítéseket is. Amit elfelejtettem, ennek a szigetnek a neve Filino, az a sziget pedig Rajdu, ahol megszálltam. És hogy látjuk, mennyire bent vannak az emberek a tengerben, szinte haza is gyalogolhatnának, csak a sandbank, amit mondtam, az nem tart egészen a szigetig, tehát van egy mélyebb rész, ahol úszni kellene. És a másik pedig Madivaru, az a lakatlan sziget, amit mondtam, hogy ágy lehetne gyalogolni, és hát most tényleg át. Hát ilyen őrültséget is csak én csinálok. Miután átmentem gyalog a francia-svájci határon, illegálisan. Most képes vagyok, csak azért éltem el, egyszer el tudja magamról mondani, hogy átsétáltam egy szigetről a másikra. Ezért belevágni egy ilyen kalandba. Most már mindjárt ott vagyok egyébként. Már szinte ott vagyok, hátam mögött van a sziget, ahonnan indultam. 4 óra gyalogás volt ez, és ott mögött
mögöttem pedig zúg az óceán. Pedig mögöttem már Maldivaro szigete pár lépésnyire. Még Picnic Islandnek is nevezik ezt a szigetet, ugyanis itt néha át szoktak jönni piknikezni, háttérre pedig csak WC-ket látok. Most hát átjöttem ide, most az ég egyatt a világon nincs senki ezen a szigeten. Ez az életem első alkalma, hogy egy olyan szigeten vagyok, ahol én vagyok az egyedüli élő ember. Itt kicsit sziklás ez a rész, és ott megint látjuk, hogy a sziklákon túl már az óceán nagy hullámai. Ez az érdekes, teljesen természetesen kialakult öblök, és különlegessé teszik a Maldív szigeteket. Hát lesz még egy kicsi, amíg visszagyalogolok. Kicsit élvezem addig a lakatlan szigetet. Légitársaság egyik hidroplánja, mint mondtam, a nagyon gazdag turistákat ilyennel szállítják a malai reptérről a resort szigetükre. Az azt hiszem, hogy az első videóban volt benne, a malai utazó filmben, és megnéztem, milyen árak vannak, tehát ilyen 80 kilométeres repülőút ezzel a kétéltű járgánnyal olyan 500 euróba kerül. Most itt megérkeztem megint egy ilyen különleges Maldív természeti jelenséget megfigyelni, ugyanis hát ez is egy úgynevezett sandbank, de ez egy ilyen körkörös, ugyanis egy körbe megmaradt egy ilyen homokcsík, és körös körül a tenger. Ez fantasztikus, hihetetlen. Ez is bent a faluban, szép színek. Most hát egy másik utazási tanács, amit szeretnék veletek megosztani, miután annyit beszéltem a vízumról, meg a helybeli szabályokról, a muszlim kultúráról, meg ilyesmiről. A lehető legdurvább napkrémet hozzátok magatokkal, és minél több fajtát. És hát most már nem csak a horoszkópom rák, hanem teljesen vörös vagyok. Tegnap, mikor voltam azon a Sandbankes hajótúrán, akkor egy órát volt csak fent a nap, és szarrá égetett. Bármilyen napolajnak a hatása nem elég ehhez,
több turistával is találkoztam. Cseh turisták, volt még pár olasz is. Talán az olaszok voltak, akik kicsit szerintem a bőrük miatt is, ugye, mert hogy Dél-Európában azért sokszor van meleg, és ott az ő bőrük talán jobban viseli a hőséget, de a csehek és én szarrá égtünk, tehát kb. Úgy néznek ki ők is, mint ahogy én. Találkoztunk a reggelinél. Hát igen, ez nem volt valami kellemes, ég a bőröm, mint nem is mondom, hogy mi. És most, hogyha megállok, talán ebből a szögből látszik, ilyet nem tapasztaltam még életemben, pedig voltam rengeteg szigeten, Malajziában, Tajföldön, Vietnámban, ahol tényleg Dél-Ázsia és nagyon forró az éghajlat, mégis nem égtem le sosem így. Ahogy látjátok, ebből a szögből a szakállam megőszült a naptól. Tehát ennyire durva volt, hogy kifakította a szakállamat. Tehát ez valami hihetetlen, itt ez az Indiai óceán közepén. Valahogy átvészelem, most már az utolsó napom itt, és utána megyek vissza Maléba, a fővárosba, onnan indul a repülőm. Még szerettem volna elmondani még egy sztorit, beszélgettem az egyik helyivel, és kérdezte, hogy mikor megyek haza, mondtam, hogy a karácsony az szent, azt a családdal töltöm, mindenképp akkorára hazaérek, 24-ére, és mondta, hogy hát, és akkor így szétnézett egy kicsit, hogy hallja valaki őt. Hát régen itt is ünnepelték a karácsony, de ugye, hogy most már 100%-osan muszlim lett a lakosság, ugyanis behoztak egy törvényt, miszerint csak is az lehet Maldív-szigetek állampolgára, aki felveszi ezt a vallást, tehát valami hihetetlen. És akkor azt mondta, hogy 15 éve él ezen a szigeten, és 15 év alatt kétszer ivott alkoholt, tehát ennyire komolyan veszik ezt a tilalmat is. És nem mindenki volt régen muszlim, de most már mindenki az. Tehát ezzel szeretnék elköszönni innen Maldív-szigetekről, remélem, hogy tetszett ez a videó. Minden jót, sziasztok!